Ahogy az várható volt, a jóval gyengébb játékerőt képviselő Ceglédnek egy nagyon motivált és a Győr ellen elvesztett negyeddöntő után mindenképpen a csorba kiköszörülésére törekvő KSC Szekszárd ellen akkor sincs igazán esélye, ha otthon játszik, és a majd 50 ponttal elvesztett szekszárdi mérkőzéshez képest lényegesen javul a teljesítménye. Egyébként tényleg javult, de a palánk alatti játék mindkét fontos faktorában, a pontszerzésben és a lepattanók megszerzésében oly mértékben alul maradtak, hogy a szekszárdi csapat a harmadik negyed végére lényegében megnyerte a meccset. Már ekkor 24 pont volt a különbség, amiből a kiegyenlített játékot hozó záró 10 perc után 21 megmaradt. A KSC Szekszárd a Magyar Kupa ezüst után megszerezte a bajnokságban még nemzetközi kupaszereplést érő 5. helyet, ami azt jelenti, hogy a következő szezonban is az Európa Kupában indulhatnak majd. Ez a város igenis megérdemli azt, hogy mi Európa Kupát játszunk. Úgyhogy én szeretném megköszönni tényleg a szurkolóknak, hogy ennyire fantasztikus emberek, és tényleg kívánok mindenkinek most egy nagyon jó nyarat, hogy pihenje ki magát. Mi is kifogjuk, és jövőre újult erővel, még nagyobb célokkal, még nagyobb motivációval együtt induljunk az útnak. Teodorán Alexandra, a KSC Szekszárd csapatkapitánya az elkövetkezendő hónapokban a 3x3-as magyar kosárlabda válogatott tagjaként több rangos nemzetközi megmérettetésen vesz részt, többek között a jövő évi olimpiára kvalifikáló versenyen is.